Egyszer olvastam a feleségemmel egy interjút, és megkérdezték a feleségemet ebbe az interjúba, hogy gondolta már arra, hogy elváljon tőlem. És azt mondta, hogy arra, hogy elváljak, még nem gondoltam, de arra, hogy megöljem, arra már igen. Igyekszem összefogottan előadni a mondandómat. Nem lesz könnyű, nem lesz könnyű végighallgatni, mert sok mondandóm van, és úgy látom, hogy meleg lesz. Az az évtized, amelyik most megnyílt előttünk, jól láthatóan a veszélyek, a bizonytalanság és a háborúk évtizede lesz, amint azt az itteni jelenetek is jól példázzák. Csak olyan udvariasan, mint a budapesti rendőrök a hidakon a narkósokkal. Kedves barátaim, ami leginkább szemet szúr, ha figyeled a világot, akkor az, hogy az adatok tükrében a világ egyre jobb helynek tűnik. Miközben mi ennek az ellenkezőjét érezzük. Rossz kedvünk tele egy alapvetően nyugati életérzés, ami abból fakad, hogy a nyugati civilizációnak az ereje, a teljesítménye, tekintélye és cselekvő képessége fogyóban. A világgal kapcsolatos negatív érzések abból fakadnak nyugaton, hogy a gazdaság fejlődéséhez szükséges döntő energia és nyersanyag nincs többé a nyugat kezében. Ami a kezében van, az a katonai erő és a tőke. A kérdés az, hogy mire lehet menni ezzel a mostani körülmények közepette. Ezek után engedjék meg, hogy rólunk, magyarokról ejtsek szót. Milyen kérdésekre, milyen sorrendben és milyen eszközökkel kell ma válaszolnia Magyarországnak és a magyar nemzetnek? Az első és legfontosabb kihívás, kedves barátaim, továbbra is a népesedés, a demográfia. Az igazság az, hogy továbbra is jóval több a temetés, mint a keresztelő. És ha tetszik ez nekünk, ha nem, a világ népeit két csoportba lehet sorolni. Vannak azok, akik képesek saját maguk biológiai fenntartására. Mi a másik csoportba tartozunk, azok közé, akik erre nem képesek. És a helyzetünk javult, de fordulat nincs. Márpedig mindennek ez az alfája és az omegája, ha itt nem lesz fordulat, előbb-utóbb ellakják tőlünk Magyarországot, ellakják tőlünk a Kárpát-medencét. A második kihívás az a migráció. Azt is mondhatnám, hogy a nyugat ketté vált. Egyik fele az egy olyan világ, ahol európai és Európán kívüli népek élnek együtt. Ezek az országok többé nem nemzetek. Ezek az országok nem mások, mint népek konglomerátuma. Azt is mondhatnám, hogy ez már nem a nyugat, hanem a posztnyugat. És 2050 körül be is következik a matematika törvényeinek megfelelően a végső demográfiai váltás a kontinensnek ezen a részén, itt azon a részén, a nagyvárosokban 50% fölé emelkedik a nem európai származású emberek aránya. És itt van Európa, illetve a nyugat másik fele, ez Közép-Európa, ezek vagyunk mi. Azt is mondhatnám, hogyha nem lenne egy kicsit zavaros, hogy a nyugat, mondjuk úgy, hogy a nyugat szellemi értelemben Közép-Európába költözött. A nyugat itt van, ott pedig már csak a poszt-nyugat maradt. Ugyan most kevesebb szó van a migrációról, de higgyék el, hogy semmi sem változott. Brüsszel a Sorosféle csapatokkal kiegészülve egész egyszerűen ránk akarja kényszeríteni a bevándorlókat. Az internacionalista baloldalnak van egy csele, egy ideológiai cselvetése, az az állításuk, hogy Európában eleve kevert fajú népek élnek. Ez egy történelmi és szemantikai szemfényvesztés, mert összekever különböző dolgokat. Ugyanis van az a világ,
ahol az európai népek összekeverednek az Európán kívül érkezőkkel. Na, az kevert fajú világ. És vagyunk mi, ahol Európán belül élő népek keverednek össze egymással, mozognak, munkát vállalnak, meg átköltöznek. Ezért például a Kárpát-medencében mi nem vagyunk kevert fajúak, hanem egész egyszerűen a saját európai otthonában élő népeknek vagyunk a keveréke. És amikor szerencsés a csillagállás és jó a széljárás, akkor ezek a népek ráadásul egy ilyen Hungaró-Pannon Mártásban össze is olvadnak, egy sajátos új európai kultúrát hozva létre. Ezért harcoltunk mindig, egymással hajlandóak vagyunk keveredni, de nem akarunk kevert fajúvá válni. És a következő réteg az a gender, amit mi gyermekvédelmi törvénynek hívunk. Ugye a mi pozíciónk itt is egyszerű, azt kérjük, ez egy újabb tolerancia ajánlat, mi nem akarjuk megmondani, hogy ők hogy éljenek, csak azt kérjük, hogy fogadják el, hogy nálunk az apa férfi, az anya nő, a gyerekeinket pedig hagyják békén, és ezt fogadtassák el Soros György hadseregével is. Fontos lenne, hogy azt megértsék nyugaton, hogy ez Magyarországon, meg a világnak ezen a részén, ez nem egy ideológiai kérdés, hanem egész egyszerűen az élet legfontosabb kérdése. Soha nem lesz ennek a nyugati, elnézést mindenkitől, bolondériának, ami ott zajlik, annak soha nem lesz a világ ezen sarkán többsége. Egész egyszerűen a magyar embernek, meg még néhány más nép fiainak nem megy be a haja alá. Vannak itt ezek a gender micsodák, hogy transnacionális, meg transgender, de a legtöbb, ameddig el tudunk menni, az az, hogy mi egy Transzilvániát tudunk kimondani, de magyarul azt is Erdélynek hívják. Tovább nem tudunk menni. A negyedik kérdés, ami ezután következik, az a háború kérdése. Minden háború elsődleges szempontja az az a tény, hogy az anyák siratják a gyerekeiket. A gyerekek pedig elveszítik a szüleiket. Ez a megközelítés minden mást felül kell írjon, még a politikában is. Ez a magyar kormány számára azt jelenti, hogy az a legfőbb kötelességünk, hogy magyar szülő és magyar gyerek ne kerüljön ilyen helyzetbe. Fönt fogjuk tartani azt a véleményünket, hogy ez nem a mi háborunk. Magyarország NATO tag, és a kiinduló pontunk az, hogy a NATO sokkal erősebb, mint Oroszország. Ezért Oroszország soha nem fogja megtámadni a NATO-t. Ebben a háborúban a nyugati stratégia 4 pillérre épül. Ez egy papíron észszerű stratégia. Van benne logika. Talán még számok is vannak mögötte. Az első, hogy Ukrajna nem egyedül, hanem angol-szász kiképzőkkel és NATO fegyverekkel háborút nyerhet Oroszország ellen. Ez az első állítás. A második stratégiai állításunk, hogy a szankciók le fogják gyengíteni Oroszországot és destabilizálják a moszkvai vezetést. A harmadik stratégiai elem az volt, hogy a szankciók gazdasági következményeit, amelyek bennünket is elérnek majd, képesek leszünk kezelni, vagyis nekik fáj jobban, és nekünk kevésbé. És a negyedik stratégiai megfontolás az volt, hogy a világ felsorakozik majd mögöttünk, hiszen nekünk van igazunk. Helyette, remek stratégia következtében úgy áll a helyzet, hogy mi egy olyan kocsiban ülünk, amelynek mind a 4 kereke defektet kapott. Ha mind a 4 kereke defektet kapott az autónak, akkor kereket kell cserélni. 4-et. Új stratégiára van szükség, amelynek a középpontjában, a célkeresztjében nem a háború megnyerése, hanem a béketárgyalás és egy jó békeajánlat megfogalmazása kellene, hogy szerepeljen. Orosz-ukrán béketárgyalás nem lesz. Aki erre vár, hiába vár. Miután Oroszország biztonsági garanciákat akar, ezért a háborút csak orosz-amerikai tárgyalások tudják lezárni. Amíg nem lesz orosz-amerikai tárgyalás, addig nem lesz béke sem. Úgyhogy az a helyzet, hogy a második világháború után ismét ott találja magát Európa, hogy a legfontosabb biztonsági kérdésben
annak eldöntésében nem neki lesz szava, hanem megint az amerikaiaknak és az oroszoknak. Az 5. nagy kihívás csomag, amellyel szembenézünk, az energia és a gazdaság kérdése. A legegyszerűbb kérdés úgy hangzik, ki jár jól ezzel a háborúval? A válasz az, hogy az jár jól, akinek van saját energiaforrása. Hogyan érint ez bennünket? De a legfontosabb kérdés, amit úgy nevezünk meg, vagy kérdéskör, hogy rezsicsökkentés. Mi a rezsicsökkentés jövője Magyarországon? A feladat, hogy valahogyan megvédjük a rezsicsökkentést. Most úgy látom, hogy ez sikerülni is fog, abban a formában, hogy az átlagfogyasztásig továbbra is mindenkinél megmarad a korábbi ár. Romániában nem így van. A következő gond, ami itt a gazdaság területén előttünk áll, az a recesszió. Itt van az a kérdés, hogy a következő évben kisebb lesz-e a gazdaság teljesítménye, mint az idei évben. És az elfogadott költségvetésben szereplő előjelzés szerint ez nem így lesz, hanem nőni fogunk. A probléma az, hogy közben mindenhol Európában, vagy legalábbis az európai országok nagy részében bizonyos, hogy visszaesés lesz. És ez politikai destabilizálást okoz majd. Tehát Magyarországnak akkor sikerül gazdasági értelemben megőrizni a sikereinket, ha kimaradunk a háborúból, ha kimaradunk a migrációból, kimaradunk a gender bolondériából, kimaradunk a globális adóból, időhiány most erről hosszan nem beszélek, de ezt is ránk akarják kényszeríteni, és ki kell maradnunk az európai általános recesszióból. Jó hír, hogy 2010-ben ez sikerült. Jó hír, hogy 2020-ban is sikerült, a Covid járvány idején. Minden válságból erősebben jöttünk ki, mint ahogy belementünk. Ne felejtsük el, hogy azért valójában 2030-ra gyúrunk. Most ugyan sok mindenről beszéltem, és most a magyar kormányzás leginkább az ilyen kínai artistákra emlékeztet, akik egyszerre 20 tányért pörgetnek, és egyiknek se szabad leesnie. Körülbelül ez az a feladat, amit meg kell oldanunk. De közben nem szabad elveszíteni, hogy a tányérok pörgetésén túl a mi gondolkodásunkban a legfontosabb horizont, időhatár az 2030 környéke. A mi elemzéseink szerint ekkorra fognak felhalmozódni és feszítő erőt jelentve megsokszorozódni a nyugati világ problémái. Lesz egy nagyon komoly válság az Egyesült Államokban. De valahogy ebben az idősávban jelentkezik majd az eurózóna összes problémája is, aminek a lényege, hogy a dél és az észak fejlődési pályái eltérnek egymástól, a dél el van adósodva, ezt az északnak kell finanszíroznia, és ekkor 30 környékén lesznek az unión belül új politikai erőviszonyok, mert a közép-európaiak, akikkel úgy bánnak, ahogy, most itt nem kell ecsetelnem, úgy bánnak, ahogy, mi közép-európaiak ekkortájt leszünk nettó befizetők. Tehát eljön az a pillanat, amikor a gyorsabb, hozzájuk képesti gyorsabb fejlődés miatt Magyarország összességében nem pénzt kap az Uniótól, hanem oda be fog fizetni. Többet fizet be, mint amit kap. A csehek nagyon közel vannak már ehhez. Ha a lengyelek így fejlődnek, ahogy látjuk, hamarosan ők is ott lesznek 30 környékén, és valahol ott leszünk mi is ekkortájt. Ez azt jelenti, hogy új erőviszonyok vannak. Aki fizet, az rendeli a zenét. Ez meg fogja változtatni a mi viszonyunkat is, új helyzetet fog teremteni a mi számunkra is az Európai Unión belül. Vagyis, kedves barátaim, ekkortájt 2030 környékén kell csúcsformában lennünk. Akkor kell majd az erő. Diplomáciai, gazdasági, katonai és szellemi erő is. Ezért nekünk a most következő nehéz időszakban, hogy megőrizzük a nemzeti ambícióinkat, együtt kell maradnunk, együtt kell maradni az anyaországnak, és együtt kell maradni Erdélynek és a többi magyarok lakta területnek a Kárpát-medencében. És ez az ambíció, kedves barátaim, ez fut bennünket, ez hajt bennünket, ez a mi üzemanyagunk. Az a megfontolás, hogy mindig többet adtunk a világnak, mint amit kaptunk, hogy mindig többet vettek el tőlünk, mint amit nekünk adtak, hogy nekünk rendezetlen számláink vannak, hogy mi jobbak, szorgalmasabbak és tehetségesebbek vagyunk annál, mint ahol most tartunk, és ahogy élünk, és az a tény, hogy a világ nekünk tartozik, és ezt a tartozást be akarjuk,
és be is fogjuk vasalni. Ez a legerősebb ambíciónk. Köszönöm, hogy meghallgattak. Hajrá Magyarország, hajrá magyarok! Hány perc volt? 1 óra.